Good morning, church. Good morning. That was a beautiful worship. Jó reggelt kívánok, kedves gyülekezet egyház! Ez egy nagyon szép éneklés volt. So I'm so grateful to have my friend Botti up here with me today. Nagyon örülök, hogy itt van a barátom Botti ma velem. And I'm so grateful to get to share with you guys today. És annyira hálás vagyok, hogy ma megoszthatok veletek. So I'm going to start off by introducing myself. Szeretnék először is bemutatkozni. Hoppá. Perfect. Maybe the lights off. Hol kell lekapcsolni a villant? Yeah, maybe the light. Can we turn these lights off? Hol tudjuk lekapcsolni a... Jó. Botti squared. Már én elmegyek ide, de én nem vagyok, nem értek el. Nem? Majdnem. Yes! Ah! Come on. Amen. So this is my family. Íme a családom. You can tell which one's me. I'm the one in the middle. Tudjátok, látjátok, én vagyok ott középen. I have a younger brother. Van egy öcsém. He's studying in London right now. Éppen Londonban tanul. And then my older sister. És van egy nővérem. And these are my two amazing parents. És ők a két zseniális szüleim. So, I became a Christian in university. Én a egyetemi tanulmányaim alatt lettem tanítvány. And I graduated studying mechanical engineering. És milyen mechanikai mérnökként, micsoda? Gépészmérnökként diplomát szereztem. And when I graduated, I decided I wanted to serve as a full-time missionary. És amikor lediplomáztam, akkor eldöntöttem, hogy teljes időben misszionáriusként szeretnék szolgálni. Because I saw that this world had a need for people who needed to know Jesus. Mert azt látom, hogy ebben a világban embereknek szükségletük van arra, hogy megismerjék Jézust. So now I travel around with a bunch of people. Szóval most egy csomó emberrel össze-vissza utazok. To new countries. Új országokba. And I've got to be able to share and serve in Romania, India, in America, many different places. És így volt szerencsém megosztani a hitemet Romániában, Indiában, Bulgáriában és még nagyon sok helyen. And I love to travel. És nagyon szeretek utazni. And the great thing about traveling és az egyik nagyon nagyszerű része az utazásoknak, is that you get to experience different cultures. Hogy különböző kultúrákat megtapasztalhatsz. And you get to experience different celebrations. És különböző ünnepségeket is megtapasztalhatsz. I remember celebrating in India with some of my friends. Hogy egy-két barátommal Indiában, ahogy ünnepeltünk. And the dancing, the Indian dancing. Az indiai táncolás. Or I remember being in Brazil. Vagy Brazíliában. Doing capoeira. Capoeira. Capoeirázni. Mi? Capoeira? Azt csinálni. Who doesn't love to celebrate? Ki nem szeret ünnepelni? Right? Celebrations are incredible. Az ünneplések azok egyszerűen hatalmasak. And today we're going to be reading about a celebration that Jesus had to talk about. És ma Jézusnak az ünnepségéről fogunk beszélni. A celebration that makes this look like nothing. Egy olyan ünnepéről, amik mellett ezek eltörpülnek. And the best thing about the celebration és a ünneplésnek a legjobb része is that you are all invited. Az, hogy ti mindannyian meg vagytok hívva. So come celebrate. Szóval gyertek és ünnepeljünk. We're going to be reading in Matthew chapter 22. Máté 22-t fogjuk olvasni. And Botti will read this in the Hungarian. És én most fel fogom olvasni. Tehát Máté 22, 1-től 14-ig. Megszólalt erre Jézus, és ismét példázatokban beszélt hozzájuk. Hasonló a mennyek országa egy királyhoz, aki mennyegzőt készített a fiának. Elküldte szolgáit, hogy hívják össze a meghívottakat a mennyegzőre, de azok nem akartak elmenni. Ekkor más szolgákat küldött, akikhez így szólt: mondjátok meg a meghívottaknak, íme elkészítettem az ebédet, ökreim és hízott állataim levágva, és minden készen van. Jöjjetek a mennyegzőre. De azok, mit sem törődve ezzel, elmentek, az egyik a földjére, a másik a kereskedésébe. A többiek pedig megragadták szolgáit, bántalmazták és megölték őket. Ekkor a király haragra gerjedt, elküldte seregeit és elpusztította ezeket a gyilkosokat, városokat pedig felégette. Akkor ezt mondta a szolgáinak: a mennyegző ugyan kész, de a meghívottak nem voltak rá méltók. Menjetek tehát a keresztutakra, és akit csak találtok, hívjatok el a mennyegzőre. Kimentek a szolgák az utakra, összeszedtek mindenkit, akit csak találtak, gonoszokat és jókat egyaránt, és megtelt a lakodalmas ház vendégekkel. Amikor a király bement, hogy megtekintse a vendégeket, meglátott ott egy embert, aki nem volt a mennyegzői ruhába öltözve.
így szólt hozzá: barátom, hogyan jöhettél be ide, hiszen nincs mennyegzői ruhád, az pedig hallgatott. Akkor a király ezt mondta szolgáinak: kötözzétek meg kezét, lábát, és vessétek ki a külső sötétségre, ott lesz majd sírás és fogcsikorgatás. Mert sokan vannak az elhívottak, de kevesen a választottak. Awesome. So Jesus tells this story Tehát Jézus elmondja ezt a történetet about a banquet where some people are invited, egy olyan mennyegzőre, ahol néhány ember meg van hívva, but many reject this invitation. de rengetegen elutasítják ezt a And meghívást. so this guy opens up the banquet for more people. Szóval aki rendezi az egészet, az a mennyegzőt kinyitja mindenkinek. And it says that many people come. És azt írja, hogy nagyon sok ember eljön. But still we find someone De még így is találunk valaki olyat, that came with the wrong clothes aki a rossz ruhákba öltözve jelent meg, and he was thrown out. és ki lett dobva. So this is a very interesting parable. Tehát eléggé érdekes példázat ez. And we're going to unpack this today. De most ezt ki fogjuk csomagolni. So the immediate message that it meant for the people at the time, let's talk about that first. Szóval először beszéljünk a legalapabb üzenetről, ami ott az embereknek szólt ebben az időben. Now, did you know that God sent many people to tell the Jews how to live? Tudtátok-e, hogy Isten rengeteg embert kiküldött már, hogy elmondja a zsidóknak, hogy hogyan éljenek? They were called prophets. Profétáknak hívták őket. And they were warning the Jews of the evil ways they were living in. És ők voltak azok, akik figyelmeztették a zsidókat az, hogy milyen gonosz módon élnek. You know, for many years Israel was engaged in sexual sin. Csomó éven keresztül Izrael különböző szexuális bűnökben volt. They were oppressing the poor. Elnyomták a szegényeket, They even got to the point where they were sacrificing their children to idols. és eljutottak egy olyan pontig, ahol bálványoknak áldozták fel a gyermekeiket. And God was trying to warn them to turn away from this. És Isten megpróbált őket figyelmeztetni, hogy forduljanak el ezektől. But the prophets were rejected. De ezek a proféták vissza lettek utasítva. They were ignored. Figyelmen kívül lettek hagyva. And sometimes they were even killed. És néha még meg is lettek ölve. And then God decided to send the final prophet. És aztán Isten úgy döntött, hogy el fogja küldeni a végső profétát. And that was Jesus, the person who's telling this parable. És az Jézus volt, aki ezt a példázatot mondja. And what did they do? És mit csináltak vele? They nailed him to a cross. Felszögezték egy keresztre. No, but God had always had a plan. God had always had a plan. Istennek mindig is volt egy terve. He had a plan to reach the world. Volt egy terve, hogy elérje a világot. And this wasn't a surprise for God. És ez Istennek nem volt meglepetés. God wanted to use this to actually open up salvation to the world. Isten használni szerette volna ezt, hogy megnyissa a megváltást az egész világnak. And we're going to be talking about that piece today. És most erről a részről fogunk How beszélni. salvation is for everyone. Hogy a megváltás az mindenkinek van. God is still sending people today Isten mai napig küld ki embereket, to tell people to change their ways. hogy megmondja az embereknek, hogy változtassák meg az utaikat. But what are we going to do about that? Na, de mit fogunk ezzel tenni? How are we going to respond? Hogyan fogunk erre válaszolni? So guys, today Jesus is inviting you to a celebration. Szóval emberek, ma titeket Jézus elhív egy mennyegzőre, egy ünneplésre. And the title for today És a mai nap címe, mai leckének a címe, is Come Celebrate. hogy gyere, ünnepelj. Okay. There's meant to be a music that was meant to play. One second. Kellett volna itt valami zenebonának lennie. I'm going to turn it up. Felcsumorom a hangot. Okay, let's try it one more time. Na még egyszer megpróbáljuk. Yeah, let's go. Azaz, kezdjük. Okay. All right. Get used to that. That's going to keep happening. Na, szolgáltok hozzá, mert ez még elő fog fordulni. So who doesn't love to celebrate? Szóval ki nem szeret ünnepelni? Let's read what Jesus had to say about this celebration. Olvassuk el, hogy Jézus mit mondott az ünnepeiről. The kingdom of heaven A mennyek királysága is like a king who prepared olyan, mint egy király, aki egy lakodalmat készít el a wedding banquet for his son. a fiának. No, Jesus was always talking about the kingdom. Jézus mindig a királyról beszél. And the first point for today is don't miss the kingdom. És az mai nap első pontja az, hogy ne maradj le a királyságról. You do not want to miss this kingdom of heaven. Nem akarsz kimaradni ebből a mennyei királyságból. No, the kingdom of heaven is something that is priceless. A mennyek országa az olyan dolog, ami felbecsülhetetlen mértéke van. It's like a king holding a banquet.
Ez nem olyan, nem most annyi, hogy mint ahogy what it's like. Like a king holding a banquet. Ez olyan, mint amikor egy király egy megnyegzőt tart. But not just any banquet. De nem is akármilyen megnyegzőt. Like think about it, it's for his son. Ha gondoltok bele, ez a fiának tartja. A wedding banquet for his son. Egy megnyegző a fiának. Right? This is like, there is no celebration like it. Nincs ehhez mérhető ünnepély. No, he uses all of his money, all of his resources Felhasználja az összes pénzét, az összes állatát, meg, hogy mondják ezt, to, erőforrását, köszönöm, to make the most incredible celebration. hogy összeszervezze a leghatalmasabb, leghihetetlenebb ünnepséget. You know, imagine it. Ezt képzeljétek el! Imagine what this banquet would be like. Képzeljétek, hogy milyen lehet ez a mennyegző. You have water fountains of goulash. Van gulyásleveses szökőkuta. You have unlimited kurtash kolash. Végtelen kürtös kalácsok. And you can eat as much as you want. És annyit ehetsz ebből, amennyit csak akarsz. And it's so incredible that you won't even gain weight from eating it. És annyira hihetetlen, hogy te nem is fogsz meghízni. This is a celebration like no other. Ez egy olyan ünnepély, ami semmihez sem fogható. And imagine the people there. Képzeljétek el az ott lévő embereket. Laughter, joy. Nevetés, öröm. That is what Jesus is trying to invite you into. Na erre próbál meg elhívni Jézus. Jesus came to this earth and the first thing he wanted to proclaim was the kingdom of heaven. Eljött Jézus a földre, és az első dolog, amit ki akart jelenteni, az a mennyek országa volt. This is something that the Jews had been waiting for centuries. Ez egy olyan dolog volt, amit a zsidók már évszázadokon keresztül vártak. Now, I want to read this scripture here. El szeretném olvasni ezt az idézetet. Revelations 21 verse 4. Jelenések 21:4. It says, he will wipe every tear from their eyes. És letöröl minden könnyet a szemükről. There will be no more death, És halál sem lesz többé. or mourning, Sem gyász, or crying, sem jajkiáltás, or pain, sem fájdalom. for the old order of things has passed away. Nem lesz többé, mert az elsők elmúltak. This is the kingdom of heaven. Na ez a mennyek országa. Finally, God's glory and will Hogy ahol végre Istennek a dicsősége és az akarata will be expressed on the earth. ki lesz fejezve a földön. You know, no more crying, no more pain. Nem lesz több sírás, nem lesz több fájdalom. You do not want to miss out on this. Erről nem szeretnél lemaradni. You know, I think to myself sometimes. Néha abba gondolkozom magamban. I remember when my grandfather was in the hospital because he had cancer, Emlékszem, amikor a nagypapám a kórházban volt, mert rákkal küzdött, and I'm trying to speak to him, és próbálok hozzá beszélni, but he's not really the same as he was. de nem ugyanolyan, mint amilyen volt egykor. He's in a lot of pain. Nagyon sok fájdalomban van. He doesn't really understand what I'm saying. Nem nagyon érti, amit mondok neki. I'm thinking, why do people get cancer? És belegondolok abba, hogy miért rákosodnak meg emberek. And then he dies, És aztán elhuny, and all of my family are weeping. és az egész családom sír. Why do people die of cancer? Miért halnak meg emberek rákban? I remember going to one teen camp. I was a counselor. Emlékszem, egyszer elmentem egy tini táborban, elmentem segítőként, And one of the teens, he's about 13 years old, came up to me and wanted to talk to me. és az egyik 13 éves kis minitini odament hozzám, és szeretett volna beszélni velem. And he said, Colin, I've never told anyone this before, Azt mondta, Koladej, ezt még nem mondtam el senkinek, but actually, as a child, one of my aunties sexually abused me. de gyerekként az egyik nénikém szexuálisan bántalmazott engem. And I was thinking, why does this happen? És belegondoltam abba, hogy ilyen miért történik? Why is there evil in this world? Miért van ilyen gonosz a világban? You know, I remember walking around the streets of India, Emlékszem, hogy ahogy az India utcáin sétáltam, seeing really skinny children lying on the ground with flies all over them. hogy látni csontvékony gyermekeket feküdni a földön, ahogy el vannak lepve legyekkel. And I was thinking, why do so many young people die Hogy miért hal meg ennyi fiatal ember? for things that most people a lot of people that I know take for granted. Ahogy olyan dolgok miatt, vagy hiánya miatt, amik legtöbb embert, akit ismerek, garantáltnak vesznek. Why? Miért? You know, the thing is, this world is not our home. És az a tény, hogy ez a világ nem a mi otthonunk. You know, God has a place where He wants us all to be. Isten szeret nekünk egy helyet, ahol mindannyiunk összegyűlhet és Where maradhat. there is no suffering. Ahol nincs There szenvedés. is no pain. Ahol nincs fájdalom. Guys, you cannot miss this kingdom. Emberek, nem hagyhatjátok ki ezt a királyságot. Don't miss this kingdom. Nem maradjatok le erről. Come celebrate. Gyertek és ünnepeljetek. You know, but I'm talking about heaven right now, a place in the future, or heaven on earth, a place in the future. Most a mennyországról beszélek, egy olyan helyről, ami a jövőben lesz. But did you Vagy know van.
De tudtátok-e, that you can experience the kingdom of heaven even now? hogy a mennyek országát már most meg tudjátok tapasztalni? Through Jesus, Jézuson keresztül aspects of the kingdom can be experienced here on earth. a királyságnak különböző részei már itt, a Földön megtapasztalható. Now, I remember, Emlékszem, thinking I had everything I wanted. amikor arra gondoltam, vagy azt gondoltam, hogy mindenem megvan, amit szeretnék. I got to go to my dream university, Elmentem az állam egyetememre, and as I was studying, I was doing really well. és ahol miközben ott a tanulmányomat folytattam, minden nagyon szuperül ment. And I remember I got to go to Brazil and teach young people. Emlékszem, elmentem Brazíliába, ott taníthattam embereket. I felt like, wow, I'm helping people. Azt mondtam, wow, hát embereknek segítek, I'm doing well in school. jól megy a suli, I'm having fun. I'm going to parties. tök jó meg minden, megyek bulikba. Like I had a job set up for an internship set up in my first year. Volt egy ilyen tök jó, tehát egy előre eltervezett munka, ahol szakmai gyakorlatom. Like on paper, life was good. Papíron nagyon jó volt az életem. And I didn't have depression or anything like that. Voltam depressziós, vagy bármilyen. But I still felt like, De még mindig úgy éreztem, hogy is this it? ez ennyi. Like, do I just keep trying to get the next thing? Hogy csak a következő dolgot majd kell elérnem, vagy megszereznem. Does this ever end? Ez valamikor ennek lesz vége? Everything just felt kind of bland. Minden egy kicsikét úgy összemosódott. And then I got a chance to study the Bible. És aztán lett egy alkalmam, hogy tudjam tanulmányozni a Bibliát. And I learned about Jesus. Megismertem Jézust, tanultam Jézusról. I learned about this kingdom, this celebration. Megismertem ezt a királyságot, ezt az ünnepséget. And I decided I wanted to be a part of that. És úgy döntöttem, hogy én ennek szeretnék a része lenni. I wanted this hope. Szerettem volna ezt a reményt, this peace, ezt a békét, this understanding of His love. ezt az ő szeretetének a megértését. And it was the best decision I had ever made in my life. És ez volt életem legjobb döntése. This is the kingdom. Ez itt a királyság. It's people being transformed. Ezek emberek, akik átformálódnak. It's family. Ez a család. It's courage. A bátorság. It is a celebration. Ez egy ünnepély. Guys, you don't want to miss the kingdom. Emberek, nem szeretnétek lemaradni a királyságról. Come celebrate. Gyertek és ünnepeljetek. And the best thing is, és a legjobb dolog, we all get an invitation to this celebration. hogy mindannyian kapunk meghívót erre az ünnepélyre. So come celebrate. Szóval gyertek és ünnepeljetek. Come on, okay. Erő! All right, I like it. I like the energy. Good job, guys. Szerintem már jók az energia. Okay, so let's keep reading. Szóval olvassuk tovább. Matthew 22, verse 8 to 10. A Máté 22, 8-tól 10-ig. Says, then he said to his servants, the wedding banquet is ready. Ekkor ezt mondta szolgáinak, a mennyegző ugyan kész, but those I invited did not deserve to come. de a meghívottak nem voltak rá méltók. So go to the street corners and invite to the banquet anyone you find. Menjetek tehát a keresztutakra, és akit csak találtok, hívjatok el a mennyegzőre. So the servants went out into the streets Kimentek a szolgák az utakra, and gathered all the people they could find, összeszedtek mindenkit, akit csak találtak. the bad as well as the good. Gonoszokat és jókat egyaránt. And the wedding hall was filled with guests. És megtelt a lakodalmas ház vendégekkel. Before what we just read here, még ezelőtt, amit most elolvastunk, the king had sent out many servants, a király kiküldött nagyon sok szolgát, given out many invitations, nagyon sok meghívást elküldött, and so many people rejected. és annyira sok ember visszautasította. But does the king give up? De vajon feladja a király? No, right? Nem, ugye? He keeps on sending more people. Hanem folyamatosan küld új embereket. Because his goal Mert az ő célja, is for people to experience this celebration. hogy az emberek megtapasztalhassák ezt az ünnepeit. Guys, my second point is many are invited. A második pontom már az, hogy nagyon sokan meg vagytok hívva. I want you to know today Szeretném, hogy tudjátok ma, that you belong in this kingdom. hogy ti ebbe a királyságba tartoztak. That there is space for you in this kingdom. Hogy van egy hely fenntartva neked ebben a királyságban. No matter your past, Tök mindegy, hogy milyen no a matter your múltad, mistakes, vagy a hibáid, there is space for you in this kingdom. helyed van ebben a királyságban. Many are invited. Sokan vannak elhívva. It says the bad as well as the good. A jókat és a rosszakat egyaránt, a gonoszokat. Now I remember
mean, it wasn't a long time ago. It was just this summer. Emlékszem, nem volt annyira régen, még ezen a nyaran volt. I went to Japan, Elmentem Japánba, and this really kind family let me stay in their house. és ez a nagyon cuki család engedték, hogy náluk maradjak, And then they took me to church. és elvittek istentiszteletre. And then after church, they have a tradition where they have lunch after church together. És istentisztelet után van egy ilyen szokásuk, hogy együtt ebédelnek. Oh, and I remember being like, oh, I have no lunch. Like I didn't know the tradition. I didn't bring any lunch. És úgy voltam, hogy de nem ismertem ezt a szokást, nincsen ebédem, nem hoztam magammal. And then a bunch of people were like, no, like we made you lunch. És aztán csomó ember mondta, ne, mi főztünk neked ebédet. And I have dietary restrictions. És nekem vannak dietetikai korlátozásaim. So to make me lunch is a little bit more difficult. És ezért nekem számomra ebédet főzni egy kicsikét nehezebb. But you just have people, like a bunch of people just bringing out boxes of food that they made for me. És aztán csomó ember odajöttek és kis dobozokkal, hogy amikben étel volt, amit nekem főztek. And they're just putting it in front of me. És ezt csak így pakolják le. And they're just like, eat. És mondták, egyél. And I'm like, what? For me? What? Why? És úgy voltam, hogy mi? Nekem? Miért? These people made me feel like I belonged. Ezek az emberek azt éreztették velem, hogy én oda tartozom. Like I wasn't just some random guy visiting. Hogy nem csak egy random csáva voltam, aki ott meglátogat, But like I was part of their family. hanem hogy része voltam a családjuknak. Guys, God wants you to feel the exact same way. És emberek, Isten ugyanígy, azt mondja, hogy ugyanígy érezzétek magatokat. You belong. Hogy tartoztok. Sometimes you can have these thoughts in your head that tell you you don't. És néha lehetnek, kavarokadnak ilyen gondolatok a fejedben, amik azt mondják, hogy nem tartozol. That you're not good enough. Hogy nem vagy elég jó. Guys, it's not about you, really. De emberek, ez igazából nem rólad szól. The good or the bad, it doesn't matter. Hogy jó vagy gonosz, nem nagyon számít. God loves you. Isten szeret téged. And He wants you to be in this celebration. És azt szeretné, hogy te itt legyél ebben az ünnepségben. If you see here, it says in verse 9, so go. Azt látjátok, ott van a 9-esben, hogy menjetek tehát. So go. Tehát menjetek. God sends His servants out. Isten kiküldi a szolgáit. Even though he'd been rejected, He sends more people out. Hiába volt visszautasítva ezelőtt, még több embert küld ki. In my journey of coming to know Jesus, Az én utamban, ahol megismertem Jézust, many people were sent to me, nagyon sok ember lett kiküldve, én értem. and I rejected them many times, És nagyon sokszor visszautasítottam but őket. God never gave up on me. De Isten sosem adott fel engem. And when I was 17, Emlékszem, amikor 17 éves voltam, the church I was in, ahhoz az egyház, amiben voltam, the leader of the church asked to study the Bible with me, az egyházvezető megkérdezte, hogy tanulmányozzuk együtt a Bibliát. but I was so content in my sin that I rejected that. De annyira elégedett voltam a bűneimben, hogy elutasítottam őt. Then I moved to America for university, Aztán elkiköltöztem az államokba, hogy ott tanuljak egyetemen, and the leader of the campus ministry was reaching out to me, texting me, és ott az ottani diák szolgálatnak a vezetője telefonon állandóan pötyögött nekem. wanting to help me know Jesus. Segített volna nekem megismerni Jézust. But I wanted to just be popular. I wanted to be with my friends. Én csak szerettem volna népszerű lenni, szerettem volna a barátaimmal lenni. So I rejected his invitation. Szóval visszautasítottam a meghívásait. But God did not give up. De Isten nem adott fel engem. About 6 months later, 6 hónappal kb. Később, I'm doing homework in the student center, és éppen írom a házi feladatomat az ilyen tanulószobában, and this random guy walks up to me with a box of pizza in his hand. és egy random csávó oda sétál hozzám egy pizzadobozzal a kezében. That may or may not have helped my response. Az lehet, vagy nem lehet, hogy segített a válaszomban. But he said, hey, we are having a Bible discussion in the room right next to you. Azt mondta, hogy éppen egy ilyen bibliakör van a mellett szomszédos szobában. Would you like to join us? Szeretnél csatlakozni? And a lot of things had happened around that time. És ebben az időben nagyon sok dolog történt velem. How God has softened my heart, Isten megpuhította a szívemet. that I accepted the invitation, Annyira megpuhította a szívemet, hogy elfogadtam ezt a and I meghívást. began to study the Bible with this guy. És elkezdtem ezzel a sráccal tanulmányozni a Bibliát. And all these people actually És mindezek az emberek tulajdonképpen, were part of actually our fellowship of churches. ezek mind a mi egyházainknak a közösségébe tartoztak. And I felt like God was just continually trying to reach me. És azt éreztem, hogy Isten folyamatosan próbált elérni engem. Guys, that's the same for you. És nektek is ugyanez.
God has been trying to reach you for a long time. Isten már nagyon régóta próbál meg téged elérni. And if you've come to meet Jesus already, És hogyha már megismerted már Jézust, then be grateful that God did not give up on you. akkor légy hálás, hogy Isten nem adott fel téged. Right? Be joyful about that, because that is a special thing. Örülj ennek, mert ez egy különleges dolog. You know, God never stopped pursuing me Isten sosem hagyta abba azt, hogy engem úgymond kergessen. because of his love. A szeretete miatt. God continues to send out people Isten újra és újra embereket küld ki. to you Hozzád. because many are invited. Mert sokan vannak meghívva. In verse 10 it says, so the servants went out. És azt írja a 10-es, hogy kimentek a szolgák. No, sometimes we are meant to be the servants. Néha nekünk kell lennünk a szolgáknak. We are meant to go out. Nekünk kell kimennünk. We are meant to gather the people. Nekünk kell összegyűjtenünk az embereket. We are meant to go to the street corners. El kell mennünk az utcasarkokra. Look, if God does not give up until the room is full, Isten addig nem adja fel, amíg nincsen betelítve a terem, then why do we? akkor mi miért adnánk fel? If God was willing to keep on going until he found you, Ha Isten hajlandó volt addig és addig menni, amíg meg nem talált téged, then why do we sometimes make excuses to share the gospel with other people? akkor néha mi miért hozunk kifogásokat arra, hogy miért ne osszuk meg az igét emberekkel? When I was studying the Bible, Mikor tanulmányoztam a Bibliát, and they told me that followers of Jesus go help make other followers of Jesus, és azt mondták nekem, hogy Jézusnak a követői segítenek még több embernek Jézusnak a követőivé válni, I thought that makes so much sense. hogy ezt mondtam, hogy ennek annyi értelme van. But I also thought De azt is gondoltam, that's terrifying. hogy ez rémisztő. And I'm probably not going to really do that. És hogy én valószínűleg ezt annyira nem fogom csinálni. No, I thought maybe I can reach out to my friends, Hogy lehet, hogy úgy meg tudom hívni a barátaimat, but strangers? de vadidegeneket? Yeah, no, I'm not doing that. Nem, köszi, nem, ezt nem fogom. No, but I thought to myself, De azt gondoltam magamban, if I was reached out to by a stranger, hogyha engem egy vadidegen hívott el, and that was the one person that actually got through to me, és az ember, aki végül sikerült áttörést elérni nálam, then why would I not do that for other people? akkor én ezt hogyan nem tehetném meg más emberekkel? Is my uncomfortability Az én kényelmetlenségem not worth Nem someone's salvation? nem éri meg valakinek a megváltását? Guys, we need to want to bring as many people to this celebration as possible. Hogy az a fontos, hogy minél több embert el tudjunk hívni erre az ünnepségre, annyit, amennyit csak lehet. Guys, if we don't, this room will not be full. Hogyha nem, akkor ez a terem nem lesz tele. Because many are invited. Mert sokan vannak meghívva. And God is using us to be the servants. És Isten használ minket, hogy mi legyünk a szolgák. We have to invite people to come and celebrate. El kell hívnunk embereket, And hogy it's jöjjenek, és ők is ünnepeljenek. It's such an honor, it's such a blessing to be able to do that. És ez akkora megtiszteltetés, akkora egy áldás, hogy ezt tudjuk csinálni. Today in Sofia, Bulgaria, Ma Szofiában, Bulgáriában one of my friends, his name's Alex, egy barátom, Alex, he is preaching today. ma prédikál. And it is just incredible. És egyszerűen hihetetlen. Why? Hogy miért? Because I met Alex about 10 months ago Alexet kb. 10 hónapja ismertem meg. on the streets of Sofia, Szofiának a utcáin, and I asked him, do you want to come to a Bible discussion? és megkérdeztem, hogy lenne kedved eljönnöd egy bibliakörre. And since then, És attól fogva God has moved in his life Isten olyan szinteken mozgott az életében, to the point that his faith has grown so much. hogy olyannyira megnövekedett a hite, He got baptized. megkeresztelkedett, He's helping the church, serving in the church, segít az egyháznak, ott szolgál az and egyházban. he's preaching today, which is incredible. És ma már prédikál, ami egyszerűen hihetetlen. Guys, let us come to the celebration Szóval menjünk az ünnepségre, and bring people with us. Amen? és hívjunk magunkkal embereket. So many are invited. Tehát sokan vannak elhívva. There's space for you. Van hely számodra, There's space for your friends. van hely a There's barátaid space for your számára, family. a családod There's space for számára, people you don't know. olyan emberek számára, akiket nem is ismersz még. Because God wants everyone to come celebrate. Mert Isten azt akarja, hogy mindenki jöjjön el, és ünnepeljen. Hey. Okay. All right. Even though God is reaching out, És hiába, tehát Isten kinyújtja a kezét, it doesn't mean everyone's going to make it. nem jelenti azt, hogy mindenki el fog jutni az ünnepségre. My final point today is few are chosen. Az utolsó pontom az, hogy kevesen vannak, akiket kiválasztanak.
So we've seen how incredible this kingdom is. Szóval láthattuk, hogy mennyire hihetetlen ez a királyság. And we know it's a celebration we don't want to miss. És tudjuk, hogy ez egy olyan ünnepség, amiről nem akarunk lemaradni. We also learn that the invitation is open for everyone. És azt is tudjuk, hogy a meghívás az mindenki számára van és nyitott. That we all get a chance. Hogy mindannyiunknak van esélyünk. But only a few will be able to make it. De csak kevesen fognak tudni elérni idáig. And for us in this room right now, És nekünk itt ebben a teremben I think we really need to pay attention to this part. nagyon fontos, hogy figyeljünk erre a részre. God opens the door to all, Isten kinyitja az ajtót mindenkinek, but it's ultimately up to us whether we respond or not. de ez végső soron rajtunk múlik, hogy válaszolunk vagy nem. You know, just because your teacher gives you the textbook, Csak azért, mert a tanárod odaadja neked a tankönyvet, just because your mum buys you that new textbook, csak azért, mert édesanyjukád megveszi neked azt az új tankönyvet, doesn't mean you're going to pass the class. nem jelenti azt, hogy át fogsz menni azon az órán. It's up to you how you use what you're given. Ez rajtad múlik, hogy hogyan használod azt, ami neked megadatott. God gives us all an opportunity, Isten mindenkinek ad elég but lehetőséget, are we going to take it? de vajon meg fogjuk ezt ragadni. So we need to realign our focus. Szóval újra kéne kalibrálni az összpontosításunkat. If we read here Matthew 22, 5-8, Hogy Máté 22, 5-től 8-ig, let's see how people respond nézzük meg, hogy az emberek hogyan reagálnak az elhívásra, after they've been invited. miután meg lettek hívva. But they paid no attention and went off. One yeah, go for it. De azok mit sem törődve ezzel elmentek. One to his field, Az egyik a földjére, another to his business. a másik a kereskedésébe. The rest seized his servants, mistreated them, and killed them. A többiek pedig megragadták szolgáit, bántalmazták és megölték őket. The king was enraged. Ekkor a király haragra gerjedt. He sent his army and destroyed those murderers and burned their city. Elküldte seregeit és elpusztította ezeket a gyilkosokat, városokat pedig felégette. Then he said to his servants, Ekkor ezt mondta a szolgáinak, the wedding banquet is ready, a mennyegző ugyan kész, but those I invited did not deserve to come. a meghívottak nem voltak rá méltók. No, the king had prepared this incredible banquet, Tehát a király elkészítette ezt a hihetetlen mennyegzőt, and even though people knew this, és az emberek tudták ezt, they just didn't really care. hiába tudták ezt, nem nagyon törődtek And ezzel. sometimes it's like that in the world. És néha ez ilyen a világban. You invite someone to know Jesus, Meghívsz valakit, hogy ismerje meg Jézust, but they don't really care. de nem nagyon érdekli őt. Some people are going to say they are too busy. Néhány ember azt fogják mondani, hogy túlságosan elfoglalt vagyok. They don't have time. Nincs időm. Remind me later. Emlékeztes később. Yeah, maybe when I'm older, I'll focus on this. De amikor majd idősebb leszek, majd figyelj, foglalkozok ezzel. Maybe they send a message to God. Néha lehet, hogy küldenek egy SMS-t Istennek. Can't talk right now, busy. Éppen nem tudok beszélni, elfoglalt vagyok. What excuses are we tempted to make? Milyen kifogásokat vagyunk megkísértve hozni? Are we going to reprioritize God? Vajon Istent előrébb fogjuk helyezni? Some people are going to hate the invitation. Néhány ember gyűlölni fogják ezt a meghívást. Some people get so angry when you talk to them about Jesus. Néhány ember annyira dübe gurul, amikor Jézusról beszélsz nekik. But it's actually helpful for me to read this scripture, És nekem nagyon is segít, amikor ezt az idézetet olvasom, because I know when these things happen, mert tudom, amikor ezek a dolgok történnek, it actually builds my faith because God already said they would. mert ez egyszerűen építi a hitemet, mert Isten már megmondta, hogy ez meg fog történni. Well, how does it describe people who respond in this way? Na és hogyan írja le ezeket az embereket, akik ilyen módon válaszolnak? It says in verse 8, those I invited did not deserve to come. Which verse? Verse 8. A 8-asban azt mondja, hogy de a meghívottak nem voltak rá méltók. If you cannot see how incredible your opportunity is, Hogyha nem látod azt, hogy mennyire fantasztikus a te lehetőséged, then you don't deserve to come. akkor nem vagy arra méltó, hogy eljöjj. If you've been sitting in this room, coming to church, Hogyha itt ülsz ebben a teremben és jövögetsz Isten tiszteletre, but not responding, de nem válaszolsz, then maybe you don't deserve to be part of this. akkor lehet, hogy nem vagy méltó arra, hogy ennek a része legyél. Like, this is an incredible celebration. Ez egy hihetetlen ünnepély. Don't miss out on it. Nem maradj le erről. But for those who have stepped into the celebration, De azoknak, akik már beleléptek ebbe az we ünnepébe, still see this guy who gets kicked out. és látják azokat az embereket, akik ki lesznek dobva, What's that about?
Ez miről szól? In verse 11 to 14, let's read about this. A 11-től 14-ig olvassuk el. So when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Amikor a király bement, hogy megtekintse a vendégeket, meglátott ott egy embert, aki nem volt mennyegzői ruhába öltözve. He asked, "How did you get in here without wedding clothes, friends?" Így szólt hozzá, barátom, hogyan jöhettél be ide, hiszen nincs mennyegzői ruhád? The man was speechless. Az pedig hallgatott. Then the king told the attendants, "Tie him hand and foot and throw him outside into the darkness." Akkor a király ezt mondta szolgáinak, kötözzétek meg kezét lábát, és vessétek ki a külső sötétségre. Where there will be weeping and gnashing of teeth. Ott lesz majd sírás és fogcsikorgatás. For many are invited, but few are chosen. Mert sokan vannak az elhívottak, de kevesen a választottak. So this is pretty scary stuff. Ez eléggé ijesztő. This guy, he's there. Ez az ember, ez ott van. He thinks everything's going to be okay, maybe. Azt gondolja talán, hogy minden jó lesz. But he gets thrown out of the banquet. De ki lesz dobva, de kidobják őt a mennyegzőről. In this culture, in Jewish culture at the time, Ebben a héber kultúrában akkoriban the groom, a vőlegény, köszönöm, was responsible vőlegénynek volt a feladata, for providing the clothes for the guest. Bocsánat, az volt a felelőssége, hogy a vendégeknek legyen megfelelő ruházatuk. If someone showed up to a wedding without the clothes provided, Hogyha valaki úgy érkezett meg a mennyegzőre, hogy nem azt a ruhát viselte, amit amúgy kapott volna, it's just clear disrespect to the family. Az egy kifejezett tiszteletlenség a családdal szemben. And in this case, és ebben az esetben, the clothes represents putting on Christ, ebben az esetben a ruhák azt reprezentálják, hogy magunkra húzzuk Krisztust, truly repenting, valóban megtérünk, and being baptized. És megkeresztelkedünk. In Galatians 3 verse 27, Galaták 3:27, for all of you who were baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. Aki Krisztusba keresztelkedtetek meg, Krisztust öltöttétek magatokra. Guys, do you have the right clothes on? Emberek, vajon a jó ruháitok vannak-e meg? I grew up going to church. Én gyerekkorom óta mindig mentem egyházba. Sometimes 3 or 4 times a week. Néha 3-4-szer egy héten. I was always around the church. Mindig ott voltam az egyház körül. But I would step into church on a Sunday. De volt, hogy beléptem vasárnap istentiszteletre. And still go to a party on Thursday, Friday, Saturday night. De elmentem ugyanúgy csütörtökön, péntek és szombat este elmentem bulizni. I had never really repented of my sin. Soha nem tértem meg soha igazán a bűneimből. I remember one time I was studying the Bible. This was later when I was in university. Emlékszem, hogy tudom ezt a Bibliát, ez már később volt egyetem során. Trying to become a Christian. Próbáltam keresztényé válni. And somehow I ended up in bed with this girl. És az történt, hogy itt volt, egy ágyban feküdtem egy lánnyal. And I wake up on Sunday morning. És felkelek vasárnap reggel. I see a text asking, "Are you going to be at church today?" És látok egy üzenetet, hogy még azt kérdezi, hogy ma leszel-e az istentiszteleten. I see this text in my left hand. Látom a bal kezemben ezt az üzenetet. And I see this person in my bed. És látom ezt az embert az ágyamban. And I had to make a decision. Am I going to repent? És hozunk kellett egy döntést, hogy meg fogok-e térni. Am I really going to be different? Hogy vajon tényleg meg fogok-e változni? Or am I just going to stay being around the church? Vagy pedig csak úgy fogok maradni, hogy hát itt az egyház közelében. No, I would have been thrown out. Ki lettem volna dobva. I would have been this guy in the parable. Én ez a csávó lettem volna ebben a példázatban, akit kidobnak. The truth is, God can see through whatever fake mask you put on. Az az igazság, hogy Isten át tud látni bármilyen hamis maszkot raksz fel magadra. You can deceive everyone in the room. Mindenkit a teremben át tudsz ejteni. But that sin that you're in that you don't confess. De az a bűn, ami ott van a szívedben, amit nem vallasz meg. Those lies that you tell. Azok a hazugságok, amiket mondasz. God knows all of it. Isten tudja mind. You can't fool God. Nem tudod Istent átejteni. And one day he will call you out for that. És egy napon számon fog kérni ezekről. And you will be thrown out. És ki leszel dobva. So decide today. Szóval döntsd el még ma. Decide now. Most. That you're going to put on the right clothes. Hogy a helyes ruhákat fogod magadra ölteni. Few are chosen. Mert kevesen vannak a kiválasztottak. Jesus tells us this parable not to make us scared. És Jézus ezt a példázatot nem azért mondja, hogy megijedjünk, hogy féljünk.
but because He really wants to help us. Mert tényleg segíteni szeretne. He wants us to see how serious this is. Hogy szeretné, hogy érzékeljük, hogy ez mennyire komoly. Guys, you need to make it to the celebration. Srácok, emberek, el kell jutnatok az ünnepségre. Please, please, I want to see all of you there at the celebration. Kérlek, szeretnélek látni titeket mindnyájatokat azon az ünnepségen. Because few are chosen. Kevesen vannak a kiválasztottak. Please come celebrate. Kérlek, gyere és ünnepelj. There's one final decision that you can make. There's one more response that you can have. Van egy végletes, vagy végső döntés, amit hozhatsz, egy utolsó One more válasz. response. And that's coming to the celebration with the right clothes. Az, hogy eljössz az ünnepére a helyes ruházatban. And if you're here today, then you are definitely on the right track. És hogyha ma itt vagy, akkor biztos vagyok benne, hogy jó úton haladsz. God is calling you to His wedding banquet, Isten folyamatosan hív a mennyegzőjére, and He's giving you the clothes you need. és odaadja azokat a ruhákat, amikre szükséged van. So, this is such an incredible gift that we get. Ez egy annyira fantasztikus ajándék, amit kapunk. You don't want to miss out on it. Nem szeretnél erről lemaradni. Live your life with a picture of the kingdom of heaven at the front. Élj egy olyan életet, ahol a mennyek országa lebeg a szemeid előtt. Choose to experience the kingdom of heaven here on earth. Válaszd azt, hogy most már itt a földön megtapasztaltod a mennyek országát. Put on the right clothes, Vedd fel a rendes ruhákat, because I believe that you are chosen mert azt hiszem, hogy te ki vagy választva, to be at the wedding banquet. hogy ott legyél a mennyegzőn. Decide today Döntsd el még ma, that you're going to come hogy eljössz and celebrate. és ünnepelsz. Amen. Thank you. Köszönöm szépen!